A 12B mindenki kedvence. Most végre felfedjük Családi titkainkat. filmünk. Anyagolom megzavarására. Alkalmas. Képsorokat tartalmaz. Futópad használati útmutató, állj rá, indítsd el, fuss, majd állítsd el. Osztálytársunkat lakott területen belül gyorshajtásért lekapcsolták. Labán tanár úr mindig arra figyelt, hogy ne lankadjunk az órákon. Még osztálykirándulás alatt is azzal törődött, hogy mindenki időben, azaz hajnali 6-kor vigyázba álljon. Még télen a koripályán is kiadta a hadvaívó parancsot. Mozgásba mehet a csapat, rajta! Iskolánk légköre nagyon nyugodt, mindig figyelünk egymás értékeire és testépségére. Persze néha be is pörgünk, de aztán szét is esünk. De soha úgy forogni azzal. Nálunk a tanárok mindig megtalálják a figyelemfelhívás eszközeit, ezért jobban tesszük az órákon, hogyha figyelünk, különben baj lesz. A baj meg kinek kell? Iskolánk nagyon gazdag programokban és szakkörökben. Például lehet Galambos tanár úr lengyel szakkörére járni, vagy pingpongozhatunk Labán tanár úrral, de még sakkörklub is van. Jövőre parkour csoport indul vízi tanárnő vezetésével. Karikázza be a helyes válasz betűjelét. A. Valaki egereket engedett el az osztályteremben. B. A tanárnő prezentálja, hogyan lehet pillanatok alatt 90 cm-t nőni, és C. Ginként teljesíti az osztály 3 kívánságát. Azt hiszem, elmondhatom, hogy díjat érdemlünk. Órákon úgy ültünk, mint a kisangyalok, sosem rongáltuk egymás cuccait, és mindig tiszteletbe tartottuk az osztály tisztaságát. Már megszokhattuk Labán tanár úr építő jellegű javaslatait. Sokszor hallottuk tőle, hogy mi jó, vagy mi nem jó, sőt rossz. Ha az osztályban valaki nem viselkedett megfelelően, mindig azt mondta, kultúra. Telítődtünk is a műveltséggel, de a tanár úr ezt nem látta rajtunk, így annak keresésére indult. Egy szaltót! Egy szaltót! Hogy Labán tanárat idézzem, sporttársak. Megkérlek titeket, ne bohózkodjatok. Vigyázzatok a csapattársaitokra, nem szeretnék mentőt hívni. Most lassan gyertek utánam. Nem régóta vagyok az iskola tagja, de az már világossá vált az osztálykirándulás alatt, hogy a tanárok szívesebben lúgnak a halacskákkal, mint velünk. De csak viccelek, sporttársak, az ugrás ikonikus volt, de ne felejtsük el minden sporttevékenység előtt bemelegíteni az ujjainkat és izolálni a csípünket. A beszedetlen telefonok nélkül ez a film nem készülhetett volna el. A sikeres érettségi érdekében a titoktartás minden résztvevőt és jelenlévőt kötelez. Szép dolog is a remény. Oda egy csíkot, jó? Az iskola örök élmény marad.